A példabeszédek könyve 31. rész. Anyai jó tanácsok a király számára. Lemuel masszái király beszéde, amelyre anyja tanította. Mit mondjak, fiam, méhemnek gyermeke, akért fogadalmat tettem? Ne veszteges derődet nőkre, ne járj azokhoz, akik királyokat rontanak meg. Lemuel, nem illik a királyokhoz a borivás, nem illik az a királyokhoz, sem a fejedelmekhez a részegeskedés mert ha iszik, elfeledkezik a rendeletekről, és helytelenül ítélkezik a nincstelenek ügyében. Adjatok részegítő italt a veszendőnek, és bort az elkeseredett embernek. Igyék, hogy megfeledkezzék szegénységéről, és ne gondoljon tovább nyomorúságára. Nyisd meg szádat a némáért, a múlandó emberek ügyéért. Nyisd meg szádat, ítélkez igazságosan, juttasd igazához a nincstelent és a szegényt a derékasszony dicsérete. Derékasszonyt kicsoda találhat, értéke sokkal drágább az igaz gyöngynél. Ura szívből bízik benne, vagyona el nem fogy. Egész életén át javát munkája urának, nem kárát. Szerez gyapjút és lent, és jókedvűen dolgozik kezével. Hasonló a kereskedők hajóihoz, távolból is hoz eledelt. Föl kell még éjjel, ételt ad házanépének és rendelkezést szolgálóinak ha az a szándéka mezőt vásárol, keze munkájával szőlőt telepít. Megkeményíti derekát, megfeszíti karjait. Érzi, milyen hasznos tevékenysége, éjjel sem alszik el mécsese. Ügyesen kezeli a rokkát, tenyerében tartja az orsót. Tenyerét megnyitja a nincs teren előtt, kezét nyújtja a szegénynek. Nem félti népét a hóeséskor sem, mert egész házanépe meleg ruhába öltözött. Színes szőtteseket készít magának Lenvászon és Bíbor az öltözete. Férjét jól ismerik a városkapukban, ahol az ország véneivel ül együtt. Finom inget készít és eladja, övet is ad el a kalmárnak. Erő és méltóság árad róla, és nevetve néz a holnap elé. Szája bölcsességre nyílik, és nyelve szeretetre tanít. Ügyel házanépe dolgaira, nem kenyere a semmit tevés fölkelnek előtte fiai, és boldognak mondják, ura pedig így dicséri. Sok nő végez derék munkát, de te felülmúlod mindegyiket. Csalóka a báj, mulandó a szépség, de az urat félő asszony dicséret reméltó. Hadd élvezze munkája gyümölcsét, dicsérjék tetteiért minden helyen.